Akkor hogyan működik a regatta? Két dolog az, amit tudni kell. Az egyik az az, hogy van egy jachtklub nevezetű dolog, a regattában nyersz különböző pontokat, és itt le tudod ezeket vásárolni, tehát ez az egyik nyeremény, amit kapsz a regattából. Én ezeket az elsőket, mint látod, nem vettem meg. Tehát az csak a nyereményre van. A regatta főverseny az itt van bent a stégen. Ez úgy néz ki, hogy a csapat kap feladatokat, a zöld keretes azt jelenti, hogy az ügyességi játék. Ha ott látsz egy felkiáltó jelet, mindjárt megmutatom közelebbről, tehát van egy felkiáltó jel, rákattintasz a játékra, akkor itt kapod a további infókat. A felkiáltó jel azt jelenti, hogy valaki befoglalta. Prince befoglalta ezt, 12 órára lehet maximum egy játékot foglalni a rendszer szerint, tehát ez azt jelenti, hogy 53 perccel ezelőtt foglalta be a játékot, hogy ő ezt majd szeretné megcsinálni. Ha valaki valamit befoglalt, nálunk a szabály szerint max. 1 órát foglalhatja, tehát igazándiból ez azt jelenti, hogy 7 perc múlva már bárki elveheti őtőle ezt a játékot, illetve bármikor megkérdezheted az adott személytől, hogy elviheted-e a játékot, de ilyenkor jelezni kell azt, hogy nagyjából neked mennyi időre van szükséged annak a befejezéséhez. Tehát az első sor az mindig ügyességi feladatok szoktak lenni, itt meg itt azért nincsen most, mert kitöröltük, mert kis pontszámos volt. Láthatod, hogy 23 perc múlva ad helyette másikat, egyébként fél óránként ad törölt feladatra egy másikat. Van itt olyan, hogy bányászat. Itt mutatja, hogy 56 darab ércet kell a bányából kiszedni, tehát a robbanóanyag, meg a csákány, meg az agyag nem számít ércnek. Ez azt jelenti, hogy 56 réz, ezüst, arany vagy platina kockát kell kinyissál. Itt van, hogy mennyi időd van rá, azért van pirossal, már kevesebb, mint egy nap, és 131 pontot lehet érte kapni, és 13 olyan csillagot, amit abban az előző showban el tudsz majd költeni. A 131 pont az azért fontos, mert ez alapján, a csoportpontszám alapján rendeződik a regattában a sorrend, majd azt is megmutatom, hogy hol, és tulajdonképpen nálunk 130 pont a minimum. Tehát ha megnézed, akkor 131, 135, 145, 135, 128, ezt én ki szoktam törölni, hogy ne vigye el senki, mert az általunk megszabott kritériumoknak ez nem felel meg, hiszen az aranyligában már nem nagyon tud 130 pont alatti pontszámokkal versenyt nyerni. Itt azért látod a jucust, mert ez egy lila keretes feladat, ezt úgy hívják, hogy váltó feladat. Ez a feladat, ha rákattintasz, 4 darab repülőnek a betöltése és kiküldése, mégpedig teljesen feltöltött repülőnek a küldése. Nem probléma, hogyha segítséget kérsz 3 ládára benne, tudod, mindig tudsz 3 ládára segítséget kérni, és a csapattagok betölthetik ezt, illetve a barátaid, akár más csapatokból. Itt az a lényeg, hogy maga a repülő teljesen fel legyen töltve, és sose küld ki úgy, hogy csak részleges betöltés. Egyébként sem szoktunk részleges betöltéses repülőt kiküldeni, hiszen sokkal nagyobb ajándékot ad egy repülő, hogyha teljesen tele van. Tehát nem éri meg csak félig tölteni. Egyébként a váltó feladat 130 pontról indul, az első ember, ha megcsinálja, akkor a következő már 135 ér, az azutáni 140 ér, és utána mindenki más 145 pontért tudja elvégezni ugyanezt a feladatot. Amit, hogyha jucus befejez, akkor rögtön ugyanabban a pillanatban vissza fog jönni ide, és a következő ember viheti 145 pontért. Minden feladatot egyébként úgy szoktunk csinálni, hogy arra rákészülünk. Tehát mondjuk egy ilyen feladatot akkor startolok el, hogyha van bent egy repülőm, amit föl tudok tölteni, és ki is tudok küldeni. Akkor van értelme, mert akkor rögtön az már akkor utána egy darabbal indulsz. A másik feladat
Másik váltós feladatunk az egy fenyőfa ültetés volt, 172 darab fenyőfát kellett elültetni és növeszteni. Na most itt ez úgy működik, hogy elülteted a fenyőfát, és amikor megnőtt, akkor előtte indítod el ezt a feladatot, és ha elindítottad, akkor már csak aratod a fát. Így nem kell további 3-4-5 órát várnod arra, hogy a fenyőfa megérjen. Nagyon fontos ilyen ültetési feladatoknál kiszámolnod azt, hogy mennyi földterületed van, hány kockád, és ennek megfelelően vállalni ilyen feladatot, hiszen például nálunk is volt olyan ember, aki úgy vállalta ezt a feladatot el, hogy nem volt annyi földterülete, és nem tudta egy körben megcsinálni ezt. Azok az emberek, akik nem rendelkeznek nagyobb földterülettel, azoknál mindig kérni szoktam, hogy ezt jelezzék, és tulajdonképpen keresünk nekik egy olyan időpontot, amikor már mindenki egyéb más letudta a feladatot, hiszen a váltó feladatot csak egyetlen egyszer csinálhatja meg mindenki, és ez sem kötelező. Tehát, hogyha egy feladatba 3-4-5 órát benne kell ülni, akkor célszerű ezt a csapattagokkal megbeszélni, hogy mikor szeretnéd, hiszen a csapatjátéknak pont ez a lényege, hogy ilyenkor kommunikálni kell. Van itt olyan feladat, hogy repülőnek a ládáit kell feltölteni, 22 darab repülőnek. Ez nem csak a te repülődre vonatkozik, hanem bárkinek a repülőjébe betölthetsz, független attól, hogy a te csoportodban van, vagy csak az ismeretségi körödben valaki kért segítséget egy repülőre. Az a lényeg, hogy 22 ládát töltsél be. Mint látod, én már megcsináltam a 16 feladatot, tehát én már csak 0 feladatot tudok csinálni, azért nem látod itt a start gombot, illetve itt alul 2 gomb szokott lenni, 3. Nekem ugye a törlés, van egy olyan, hogy befoglalás, az egy ilyen kis naptárikon, és van egy olyan gomb, hogy start. A startot megnyomva indítjuk el a feladatot. Jelen pillanatban 20 óra 18 perc van hátra a játékból. A játék mindig hétfő reggel 10 órakor ér véget, és általában kedden reggel 10-kor indul a következő. Összesen 31.565 pontot szereztünk, ez pedig már csak az én rám vonatkozó info, hogy a lehetséges 600 pontból 474 van, amit el tudok költeni ott kint abban a jachtklubban. Egyébként a csapatok, akikkel versenyzünk, itt fönt a rész feliratnál láthatóak, tehát mi itt most éppen elsők vagyunk, hál' Istennek, és ha látod, elég magas pontszámmal, tehát majdnem 2000 a különbség köztünk, úgyhogy itt már biztos, hogy nyerni fogunk. 9 darab ajándékot fejenként. Úgyhogy ez a regattának a lényege. Itt van egy ilyen, hogy season, ilyen régi statisztikák vannak, az nem érdekes. Ez az aktuális info, illetve maga a feladatok. Az, hogy ki milyen feladatban van benne, azt itt a feladatok fül alatt láthatod, hogy Éviken Anna van még benne egy feladatba, ami egy barack 25 darab megszerzése. Az ilyen hajós feladatok, amikor egy másik szigetről kell hoznod valamilyen gyümölcsöt, vagy mondjuk halatrákot, ott célszerű a hajóra platinát tenni. Mindjárt megnézem, hogy van-e bent hajóm, és akkor megmutatom neked, mert hogy anélkül kevesebbet hoz. Tehát, hogyha teszel rá valamilyen platina rudat mondjuk, vagy aranyrudat, de a platina az a biztos, akkor minimum, illetve hát akkor 3 darabot fog hozni belőle. Van bent egy hajóm, úgyhogy akkor ezt most átveszem, és megmutatom neked, hogy mondjuk, ha kiküldeném én erre, akkor itt rá tudom húzni a platinát, és akkor megmutatja, hogy szőlőből, olivából és citromból a maximális darabszámot fogja hozni. Ha csak aranyat tennék rá, akkor citromból nem hozná a maximálisat, de ha nekem szőlő kell vagy oliva a feladatba, akkor az is elég. Megnézzük, hogy az ezüst mit csinál. Jó. Ott
kevesebb citromot hoz, és nem biztos, hogy olivából hozza mindet. Szóval ezzel lehet játszani, és akkor úgy kiküldeni. Ezt nagyon egyszerűen, mint láttad, csak áthúztam, és kész. Na, ezt most kiküldjük. Tehát nagyon fontos a regatta feladatoknál az, hogy folyamatosan kommunikálunk, hogy váltó feladatot mikor és ki szeretne vállalni, mert hiszen a váltó feladatokra több óra rákészülni. És csak akkor startolja el az adott személy, hogyha erre már teljességgel felkészült. Itt pedig alul az látszik, hogy én milyen feladatokat csináltam meg. Jó, itt is lila keretben látod, hogy én indítottam el például ezt a váltót, a 4 darab repülőgép teljes körű betöltését, azért van 130 pont. A kókuszosat, mikor már csináltam, hogy 10 darab kókuszt kellett hozni a szigetről, az pedig már 145 pontos, tehát ott körülbelül a 4. személy voltam, aki ráült erre a váltó feladatra. A 10 darab kókusz küldéséhez természetesen mind a 4 darab hajónak a kiküldésére volt szükség. Csináltam ügyességi feladatokat, mert azok 140-150 pontosak. És itt van a statisztikánk, hogy ki milyen és mennyi feladatot csinált. 15 feladat az, amit alapból meg lehet csinálni, és a 16-at azt már 10 darab zöld hasúért tudod megvásárolni.